Sziasztok! A mai videóban metszeni fogunk egy-két érdekes tőkeformát. Kajtár Ernőik is bemutatnak egy frissen telepített ültetvényt. Jó szeles időben, úgyhogy elnézést előre is a hangtól. És egy bérmetszőt fogok bemutatni nektek, aki pénzért napi több száz tőkét metsz, mesél az ottani dolgokról. Érdekes lesz, mindenképp nézzétek végig a videót. Itt egy posztréi fajta, nagyon szép piros, korai, muskotális, ropogós. Nagyon szeretem ezt a fajtát, az egyik kedvencem. Hogy is metszük? Nézzük csak. Van, hozott 3 erőteljes hajtást a bal oldalon. Hagyunk neki egy rövid csapot, amiből a jövő évi kart fogjuk kinevelni. Mellette lévőt pedig el fogom fektetni szálvesszőre, jó hosszúra. Az utána lévő rész pedig lemetszem, mert nincs rá szükség. Úgy metszem, hogy hagyok egy kis csonkot. Következő hajtást fogom hagyni termőkarnak, és a legutolsót pedig 2-3 rügyes, rövid csapra metszem, amiből majd a jövő évi kart fogom kinevelni. Vigyázni kell ezekkel a kötözésekkel, mert látszik, hogy teljesen elszorította, belenőtt szinte a vesszőbe, úgyhogy ezeken lazítani kell. Nem érdemes ilyen erős, éles madzagot szorosra kötni. Most így néz ki. Egy 2 rügyes biztosítócsap és a hosszú szálvessző, amit pedig körülbelül 1,5 méteresre fogok hagyni, és lefektetem. Mutatom, most így néz ki a piasztri. Látszik, hogy biztosítócsap és a hosszú szálvessző. Nézzük a jobb oldalát. Az már kicsit kuszább, káoszosabb, hagytam nőni. Átjött ide a másik lugasra is. Érdekes. Sokan nem szeretik ezeket a vastag karokat. Nem terem. Azt mondják, nem hoz termőrügyeket. Viszont rengeteg tápanyagot őriz, felhalmoz. Ezért én meghagyom. És visszahajtom U alakba, mert a végén hozott egy erőteljes hajtást. Vastagságra pont termőkar méretű. Ezt meg fogom hagyni. És már látszik, mert már kötöztem, hogy a következő drótra visszahajtom U alakba. Mivel a piasztil nem annyira nagy növekedésű, ezért még lesz helye felfele, és lefele fog majd csüngeni a hajtás. Egy ilyen 2 szintes elhajtott kordonművelést alakítok ki ennél. Az alsó kis hónajhajtásokat 2 rügyre fogom metszeni, jövőre, ha innen fejlődik jó hajtás, tudom majd folytatni ezt a félköríves U alakú módszert. Az erős kar hónajhajtásait 2 rügyre metszem, rövidre. Ezek nagyon gyöngék, ezeket eltávolítom. Rossz állású, ez jó állású, ez 2 rügyre metszem. A végén nincs szükségünk erre. És az utolsó szálvesszőt pedig ívesen visszafordítjuk, amiből majd hagyunk hajtásokat. A termés valahol itt, mellmagasságba fog helyezkedni, és visszahajtjuk majd a növekedő zöld hajtásokat. Ezzel egy emeletes rendszerű kordont alakítunk ki, jó erős vastag karral, amiben sok a tápanyag. Hónajhajtásokat leszedjük, mert ezen a hajtáson vannak termőrügyek.
Ezekre nincs szükség. Kis kacsokra, bajszokra, rossz helyen növő hajtásokra. Igen. Ez most így néz ki. Indul a hajtás, és fél körívbe visszafordul. Ki lehet ezt is próbálni. Ilyen helyünk van, így alakítjuk ki, teljesen jó lesz. A mellette lévő hajtást pedig hosszúra hagyom, mivel dupla drótos a kis lugasom, elfér, úgyhogy erre fogom elhajtani. Elkészült a piosztri, mutatom is, hogy hogy néz ki. Jobb oldala egy hosszú szálvessző, a másik oldalba pedig egy visszahajtott félköríves szálvessző. A bal oldala pedig egy 1,5 méteres hosszú szálvessző. Nézzük a többit. Nézzünk egy egyszerűbb tőkét, egy Golden Dome, aranykupola, kupolaformájú sárga, muskotályos fajta, lisztálmatra nagyon érzékeny, de ízre és bogyóformára nagyon piacos, ahogy mondják, viszont én nem piacozok, de érdemes azért kipróbálni. Elfér a kertbe, akkor ültessünk belőle. Jobb szélén van a lugasnak. Lisztharmot elkapta, látszik is a vesszőn. Nem permeteztem már. Szeptember végén, október elején elég elkapta ezt a tőkét. Alul van egy pici hajtás, azt rövidre fogjuk metszeni. Akár oldhatunk is bele. Egy, 2, 3 rügy. Felesleges ez a hosszú csonk, hiszen ott van lenne a 2 hajtás. Ezért metszük. Látszik, hogy ott a rügy mögötte, ezért ezt metszük el még egyszer, hogy a metszlap ne a rügy fele nézzen, mert ráfolyik tavasszal a nedv, megvakíthatja a rügyet az ellenkező irányba. Így teljesen jó, ide le tud csöpögni. 2 rügy. Itt is van egy csap, van rajta egy jó kis rügy, 2, ezt meg fogom hagyni, meglátjuk. Lehet, hogy fogok beleoltani, mert ez eléggé liszthalmat érzékeny fajta, és van belőle 2 tőkém. Meghagyjuk azokat az alsó biztosító csapokat. Jobb oldali rész egy kis gyöngehajtást hozott, de úgy gondolom lesz rajta fürt. Ezt fogom elhajtani a meglévő kis 40-50 centire. Ezt a vastagabb részt levágjuk, tavalyi hajtás. Ezt a kis pici vékonyka hajtást fogjuk lehajtani. Miért is jó a dupla drót? Az előbb metszett hajtást a külső drótra, a következő hónajhajtást szintén a kinti drótra, és a következő hónajhajtást pedig visszahajtottuk a benti drótra. Így lett egy 2, 3 pici kis 4 karos tőkénk, jól kihasználva ezt a kis helyet. Az utána lévő részt pedig lemetszük, mert a Casanova tőke egészen idáig ér. Úgyhogy erre nincs már szükségünk. Ültetünk is egy kész szőlőt, még van helyünk, kis rozmuszt, Helenát,
nagyon muskotályos, írtó finom fajta, a rozmusz pedig rózsamuskotály, rozmusz, rózsából is a muskotályból áll össze a neve, rózsaszínfajta, nagyon egyedi gyümölcsös íz, a Helena pedig egy muskotály bomba. Nem ültettem most túl mélyre, úgy gondolom a tápanyag inkább a föld felső részébe található, inkább többször locsolom, de a gyökereket nem rakom mélyre, mert azt tapasztaltam, amit túl mélyre ültetek, egyszerűen nehezen nő, 50-60 centit, max. 1 métert nő a következő évben, amit magasabbra ültetek, a föld felső rétegében sokkal erőteljesebben nő, egyszerűen több ott a tápanyag. Közben, amíg itt ásogatok, nézzétek meg Kajtár Ernő barátom metszési technikáját, ő hogy metsz, úgyhogy mutatok egy kis videót, érdemes megnézni. Sziasztok, szőlős gazdák! Kijöttünk a Talmadi Attila barátom birtokára, Izménybe, Tolna megyébe. Megigazítjuk a fiatal szőlőjét egy picit, meg megmutatjuk, hogy mekkora fába vágta a fejszéjét. Még nem tudja, de én már tudom, hogy milyen nehéz lesz majd neki. Itt a kis birtok. Hát, még nézni is rossz, olyan sok szőlő van itt. Milyen messze vannak, Attila, a tőkék egymástól? Üdvözlök mindenkit, 2,5 méterre vannak a tőkék, 5 méterekre vannak az oszlopok egymástól, és akkor így lesz kialakítva, olyan 1,20-as karok lesznek, 4 kar minden oldalon, 2-2 kar. Azt akkor mutassuk is meg, hogy sikerültek a tavalyi vadbaoltások. Itt volt ültetve helyére. Milyen vessző volt ez? Milyen vadot? Ez egy SO4-es vadul lett ide ültetve, tavaly előtt. Tavaly oltottunk rá. Ebbe egy muszkát szolnocska van beoltva, 4 oltásból 3 sikerült. És akkor ezt most megmetszük, hogy itt lehajtunk egy hosszabb szálvesszőt, azt elengedjük 1,20-ra, ahogy beszéltük. És akkor a 3-ból egyet visszavágunk 2 szemre, a jövő évi szálvesszőnek, és akkor ezt a rövidebbet, ezt meg egy 2-3 rügyet, azt is lehajtjuk, azt meghagyjuk a vesszőn még egy. Meglátjuk, hogy adja ki. Megfenjük az ollót. A fenhető oldala, itt van egy nagyon prima felkó, ipari gyémántos, nagyon finom kis felőkő, körkörös mozdulatokkal tartunk egy ilyen 30-35 fokos szöget. Pár fokos szögben megfektetve csak a sorját egy-két mozdulattal lehúzzuk. Ezt azért kell mindenképpen a sorját lehúzni, mert ha itt sorjás marad, akkor ha sokszor vágunk a sorjással, akkor az ellenkést, ami az üllő végül is a penginek az üllője, azt úgy megkoptatja a sorja, hogy rés marad közte, és csak cimbálni fogja a metszólónk a vesszőket. Jó magasan hagyta Attila, nem akar hajolni, nem akarja magát büntetni, hajol szegény eleget otthon, mikor büntibe van. Így van, öregszek. Picit meglapottatjuk a vesszőt. Elég szeles vidék. Egy fensíkon vagyunk végül is. De igazából a szőlőnek nagyon jó ez, mert nincsen pára. Kevés volt a betegség az idén is, szépek a vesszők. És ugye kora reggeltől késő estig ott kell fel a nap, és ott nyugszik valahol le. Tehát kora reggeltől késő estig éri a fény ezt a szép szőlőültetvényt. Utolsó felfelé álló rügynél. Gyakorlatilag egy 10 termőrügyre van elmetszve ez a vessző. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ez 9 rügy van a kanyarig. 9-10 rügy, igen. Mert az a többi az úgyse fog megmaradni, azt le. Függőleges nem játszik. Letörjük majd. És akkor a másik 2 oltást. Akkor ezt, ami nem sikerült, ezt levágjuk. Ide merett, meg az elszáradt. El lesz távolítva. Semmi gond, mert azért oltottunk 4-et a tavaly. 4 gyönyörű zöld vesszőt hagytunk a vadalanyon, hogyha 4-ből 2 megered, akkor már siker. És a leginkább megeredtek 3-4. Attila nagyon kényes rá, hogy összeszedi a szemetet. Igen, nem dobálom szét. Nem akarja, hogy 20 év múlva bokáig járjon a kötözőszalagokba. Itt kezdődik a környezettudatosság.
tőkék szalmamulccsal voltak a tavalyi nagy szárazság miatt. Védte a talajt, hogy a nedvességben maradjon, nagy sikerrel én szerintem. És akkor nincs rügy. Ezt meg fogom hagyni itt 3 rügyre, mert ezen a felén innen indul 1, hogy 2 legyen, egy ezen az oldalon, egy azon. Itt látszik a kabócának a nyoma. El is vágjuk. Így fog kinézni a tartalékcsap. És akkor a másik szárat, ami elég erős lenne elvileg elhajtani, de hogy ne legyen első évben rögtön leterhelve a tőke, most csak a drótig lesz fölengedve, és jövőre lesz majd még egy kar. Tehát fokozatosan úgy gondolom Attila 3-4 év alatt akarja beállítani a 4 kart, igaz? Igen. Hát ami erősebb tőke, vagy olyan, hogy van rajta erősebb vessző, azon elhajtunk 2-t. A következő tőkén azt meg is tudjuk nézni. Igen, és akkor következő évben akkor meg már el lesz hajtva 4, tehát az is még módjával lesz terhelve. Ez az alany maga most második éves volt, ugye? Igen, ez egy SO4 alany. Jövőre lesz harmadik, tehát a 4. évre meg lesz a 4 karod. Na nézzük a következőt. Ja, még nem vagy kész? Ezt még nem vágjuk már. Hát ezt csak így rájuk, hogy felengedjük. Drótig. És akkor kap egy Idén termés is lesz, és akkor jövőre majd ugye drótig lett meghagyva, majd innen ezekről a rügyekről lesz indítva a kar ezen az oldalon. Hát idén ezen látszik valahol. Volt egy fürt rajta, de le lett véve róla, hogy a vessző érjen be inkább, úgyhogy nem éred be a fürt, nem hagytam meg rajta, hogy a vesszőket érje be, hogy az idén le lehessen hajtani a kart inkább. És egy nagyon-nagyon komoly használt betonoszlopok, de nagyon jó állapotúak, és egy nagyon komoly távrendszert készített rá az Attila barátom. Hosszú távon az is lehetséges, hogy össze lesz kötve a 2 sor, és még az is lehet, hogy lugas rendszerrel lesz majd a szőlő művelve. Igen, csak a felső drótot kell erősebbre kicserélni. A 2 felső sor, vagy a 4 felső sor az 2-es dróttal van, az alsó 3-assal. Igazából csak fölülre le kell cserélni a 2-es drótot egy 3-asra is. Látjátok, itt a túlsó oldali dróton van az egyik kar, és a másik kar pedig a felőlem levő dróton van. Tőkétől tőkéig. Végig az új hajtások. Lefújt a szél, ezt tudjuk. Most mutatunk olyat, ami tavaly lett ültetve, konténeres kis csemeték, hogy mit csináljunk azzal, amelyik gyenge, és mit csináljunk azzal, amelyik viszonylag erős. Egy viszonylag fejletlenebb az egyik kihajtott lentről. Ez egy saját gyökeres, Igen, úgy látom. ez egy saját gyökeres. Ez egy saját gyökeres, mert nincs oltási csomó. Mivel saját gyökeres, mind a 2 vessző, ami a föld alól jött ki is, meg amelyik a alanyvesszőről jött ki, az is fajta azonos. Így a madzag maradhat. Ezt az alsót ezt visszavágjuk egy 2 rügyre. Így. És Ezen már kóstoló is lehet akár. ezt meghagyjuk egy 4 rügyre. És akkor majd a hajtásokat még megválogatjuk, meglátjuk, hogy melyik fog fürtöt hozni, melyik nem. Szeretnénk egy kis fürt kóstolót erről. Tehát ott hagytunk egy alulra jövő 2 szemre, és ezt az erősebbik vesszőt, ezt meghagytuk a termés érdekében, hogy tudjuk megkóstolni, beazonosítani, hogy biztos, hogy fajta azonos-e. Ezt egy ilyen 2-4, igazából
4 igazi, valódi rügyre, amiből biztos, hogy ki fog hajtani 4 hajtást. 4 világos. Számrendszerről szeretnék még egy szót szólni, szerintem nagyon szerencsés, nagyon jó dolog ez az árnyékolós módszer. Mivel itt csak egy sor szőlő van, igazából íves lugas nem tudunk csinálni, de annyit tudunk csinálni, hogy ugye 65 centire a talajtól van a vezérdrót, amire a termőkar van kötve, fölötte 35 centinként vannak a húzalok, hogy a szél ne tudja majd eltörni a kis gyenge zöldhajtásokat. És lehetőséget ad a vesszőnek oldalra felnőni, kicsit talán hagyom is lecsüngeni, és délelőtt ilyen 10-11 órától délután 3-ig a intenzív, nagyon erős napsugárzástól megvédi a fürtöket, és még bizonyos mértékű védelmet nyújt a jégverés ellen is, hogyha föntről érkezik a jég, nem nagyon oldalról. Szerintem ez, ha egy sor szőlője van valakinek, ez egy nagyon praktikus módszer. A lányoméknál vagyunk, ez egy újonnan vásárolt telek. Adtam nekik egy sor szőlőt, hogy hadd örüljenek. Egy része nem lett fajta azonos, és nem is jó ízű. Közismert helyről származik, és azokat átoltásra előkészítem, az ilyenkor februárban ildomos megcsinálni, az átoltásra előkészíteni a tőkéket. Ez egy direkt termőszőlő, ez se az lett, aminek kaptam. 2 darab 2 rügyes csapot hagyunk, az 4 zöldhajtás jelent, és akkor 4 zöldhajtásból minden bizonnyal 2 mindenféleképpen meg fog eredni. Tavaly volt második éves ez a kis tőke. Mit csinálunk? A földhöz legközelebbi 2 vesszőt hagyjuk, a közepét kivesszük, és ezeket mind a 2-t 2 szép rügyre visszacsípjük. És akkor erre fogunk májusban 2-2 zöldhajtásba zöldbefásat oltani. Elindulunk a tavaly előtt ültetett szőlősoron. Tavaly előtt konténeres csemeteként ültettem őket, saját nevelésűek voltak. Tavaly már termőkarokat tudtam elhajtani egyes tőkéknél. Volt is gyönyörű termés rajta. Lekötjük, ami lekötni való, és oltásra előkészítem, ami átoltandó. Ez egy tokai sárga muskotáj. Nagyon-nagyon különleges ízvilágú, a tokai aszú borokra emlékeztető ízű fajta. Pont 2 kart hozott, amennyi nekünk kell is. Tehát a tokai sárga muskotájt szépen elhajtjuk, több helyen rögzítjük. Ez nem az én kötözőm, és egy kicsit nehézkesen bánok vele. Az oszlop mellett egy fölfele álló rügyre elcsattintjuk. A másik kart megszabadítom a kötözőtől, és az ellenkező irányba közben elvágom a tartót, ellenkező irányba lekötöm. És itt is hasonlóképpen egy 10-12 szem után egy fölfele álló rügynél elcsattintom. És akkor ez idén már gyönyörűen terem, tavaly csak postoló volt rá. Következő tőke. Szedtem róla szaporítóanyagot már majdnem készen is van. Ezt a csonkot levágom, innen ahonnan leszedtem a szaporítóanyagot. Az előkészített kart lekötöm. Alul hagytam 2 darab csonkot, amiből jövőre lesz vesszőm. Egyik 2 rügyes, ez is 2 rügyes. Volt a kóstolófürt, és akkor marad még egy szálam. Ezeket már végleges méretre metszettem a tél folyamán. Ezzel is rendben vagyunk. Itt egy olyan szőlőtőkém látható, amelyiket egy vakond kitúrta, az egész gyökeres csemetét kidobta a vakond a föld tetejére. Visszaástam, és
élni akart, ki tudja meddig feküdt kint a napon, és újrahajtott. Hozott 2 szálat, egyiket visszavágom egész picikére, másikat pedig 1, 2, 3, 4, 5 szemről fogom indítani, mert láthatóan nem egy erős tőke. Következőről szintén már szedtem szaporítóanyagot. A letermett kart megszabadítom, és vágom. Egy darab 2 rügyes csap, még egy 2 rügyes csap, egyik ágat már lekötöttem. Másik és mindjárt lekötésre kerül. Elfogyott a szalag, mindegy. Gyakorlatilag engedhetném akár meddig, de utolsó felfele álló rügynél elvágtam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ebből 4 lefele álló ki lesz törve, minden második rügy. Tehát 4 gyönyörű egészséges vesszőt fogok nevelni ezen a karon, és szintén a másik karon is. És itt van a 2 csap, amiből jövőre lesz nekünk elhajtandó vessző. Aztán itt is a következő. Megszabadítjuk a idős letermett részekről. Itt voltak a fürtök, a rigókár jártak jól vele, mert nem itt lakunk, és mire jöttünk addigra elfogyasztották jó ízűen. Tehát itt volt a tavalyi viszonylag röviden elhajtott szál. A legalsót meghagyjuk szálvesszőnek, fölötte elmetszük. És akkor ezt gyönyörű szépen elhagyjuk termőkarnak, és egy picit roppantunk rajta. A kis csap, 2 rügyre meghagytuk. A következő művelet pedig az lesz, hogy mivel ez a kar letermett, levágjuk, és azt fogom csinálni, hogy ezt hajtom el termőnek. És akkor a törzshöz közelebb itt szintén 2 rügyre metszem csapnak. Jövő évben az ebből jövő egyik vessző lesz erre és arra elhagyva. Itt most egy 3 éves tőkénél állunk, most nyár elején lesz 3 éve, hogy lett ültetve. Itt ezen látszik, hogy tavaly itt el lett vágva. Itt fölül hozott 3 szép kart, ezen mind a 3 volt egy-egy fürt hagyva. Szépen kinevelte őket, nagyon finomak voltak. Ez egy Amethyst Novacherkassky fajta, Teleki 5C alanyon. Hát most itt alul van gyengébb vessző is, de nekünk igazából nincs ennyire szükség. Itt alul hagyunk 2 rügyes csapot belőle. Úgy gondolom ezt az alsót levágjuk egyszer. Ott alul is van egy szép rügy. Ezt levágjuk itt alul. Így. Egyszer. Ezt megszüntetjük. Ezt is megszüntetjük. A 4 alsó vesztőből hagytunk 2 darab 2 rügyes csapot. Az alsó
pengét megszüntettünk, mert fölösleges is, és akkor ez pedig megy két oldalra, két elfektetett termőszárnak. Itt A harmadikat Attila le fogja vágni. Itt a fás résznél, a tavalyi letermett résznél itt levágom, hagyunk egy kis csapot neki. Itt is ezt tudjon beszáradni, ne száradjon vissza be maga a törzsbe. És akkor ezt a két kart, ezt le fogjuk hajtani. Gyönyörű két erős vessző van. Hónajhajtások maradványait eltávolította barátom. És erre adja magát a két irányba. Egyelőre a harmadik évben, akkor meg lesz a két termőkor. És ha Isten is segít, akkor a következő évben, a negyedik évben el fogja bírni a négy termőkort. Azt tudni kell azért, még ezt elmondom a kollégáknak, hogy Attila hatalmas gödröket ásatott ide markológéppel. Mekkora gödrök voltak, Attila, körülbelül? Hát 70x70-es és ilyen 90 cm mélyek a profikos. Hát közel méter mély 70x70-es gödrök voltak. Volt szerencsém részt venni a betemetésükbe. A trágya mennyisége? Hát egy olyan 2 pótkocsi trágya lett betéve, ez a 130 tőke alá durván. Ez egy olyan 10 köbméter biztos, hogy volt. Úgyhogy egy néhány évre el van látva. Mire elér odáig a gyökér? Egy talicska trágya került minden gödörbe. Az igen. A mi vidékünkön nem túl nehéz trágyához jutni, hál' Istennek. Itt viszonylag még vannak jó házhatok, szarvasmarha telepek. Fölső rügyre, akkor 1, 2, 3. Közel 10 rügyre. Ez egy 10-11 rügyre van vágva. Körülbelül fél távolságra a másik áldozattól. Így. Még arra is figyelt Attila, hogy az utolsó rügy felfelé nézzen. Tehát akkor készen vagyunk a harmadik éves tőkével. Itt vannak a csapok, 1-2, és akkor az idén már a 2 kar. Leszáradt részt ezt levágjuk, és akkor ez kész. Mivel tudom, hogy Attila barátom nagyon gondos gazdája a szőlőnek, ha egyszer valaha kibírja azt a fagerjes dobozt nyitni, akkor Nagyon be tud száradni. a legjobb anyag ez a fagél szerintem most a piacon. Nagy műgonddal minimum a második éves vesszők vágását seppkezelni kell. Hát csak azt az 1 éves vesszőkét nem. Ezt ahol. Bár itt az eszka betegségnek kicsi az esélye, nagyon jó szellős terület, és nincsenek faoszlopok, nincsenek korhadt, héjazatlan akácoszlopok, viszont egy gondos gazda az mindenképpen minimum a második éves és attól idősebb sebeket azonnal lekezeli. Saját gyökeres. Itt is egy saját gyökeres, hát ő egy kicsit nehezebben indult, őt mindenképpen ahhoz, hogy idén szedje össze magát és tudjon a gyökérzet terjedni. Ez szigorúan 2 szemre lesz visszavágva. És akkor. Ez egész ilyen picire itt van. Van neki 2 szép szem. És így ilyen rövidre, hadd erősödjön. Őt majd jövőre megkóstoljuk. Nagyon szépen köszönjük a figyelmet, ha figyeltetek ránk. További jó egészséget a kerti munkákhoz.
Na hát a profik így csinálják. Mutatok egy viszonylag ritka metszési módot. Fel fogom engedni magasra, 1,80-ra, és így rövidebb 60 centis kis kart fogok hagyni. Ezt Barnabásnál láttam ezt a módszert, a szőlőskertek búcsai részével meg tudjátok nézni. Egy Casanova fajtánál fogom kipróbálni. Brutál hosszú 5 méteres hajtást hozott. Ez tökéletesen alkalmas, hogy egy jó kis 1,50-es törzset neveljek belőle. Szerencsére van ott egy hónajhajtás, ami meg termés is lesz. Úgyhogy mutatom, hogy helyezem el. Indul a kis Casanova. Jön a hajtás. És hosszú, legalább 5 méteres hajtást hozott. Ez a felső vezeték. Ezen lesz a termőkar. Innen jönnek majd a hajtások. És a fürtök valahol itt melmagasságba. Úgyhogy mutatom is, hol metszem el. Ezt a hosszú részt el fogom metszeni az első magasságban lévő hónajhajtásnál. Erre a hosszú része nincs szükség. Ez az erőteljes hónajhajtás lesz nekem a termő ágam. A törzs pedig felengedve. Körülbelül 1,50-re. Felfele van hely, és lefele tud majd csüngeni a zöld hajtás. Lekötözöm, és meg is mutatom, úgy talán jobban látszik. Én ilyen egyszerű kis műanyag kötözőt használok. Szeretem azt a kötözőgépet, így szépen kézzel megkötözgetem. Így néz ki a kis Casanova. Indul, kb. 1,50-re felhoztam, és ott egy 1, 2, 3, 4, 5 rügyes kis hónajhajtásból szálvesszőztem. Lesz jövőre egy jó, erős, vastag, viszonylag magas törzs. Én annyira magasra nem engedtem, mint a barna, mert nincs olyan sok helyem, de ez így tökéletes lesz. Ezzel a módszerrel akár 80 centi 1 méterre is lehet ültetni a tőkéket. Úgyhogy nekem még távol is van, mert itt szerintem 1,80, 2 méter is van. Úgyhogy érdemes ezt kipróbálni, akinek nincs sok helye. Ahol ilyen nagy lugas van, ott nyugodtan lehet ezt a 1 méteres tőtávot alkalmazni, felengedni az előbb mutatott 1,50 méter-re, 1,80-ra, és onnan ugyanolyan szép hosszú hajtásokat tudunk nevelni. Nem kell csúszni, mászni a földön, az alacsonyan sárba lévő fürtök után kényelmesen lehet nevelni. A másik előnye, hogy vastag 1,50 méter-es törzsünk lesz, tele tápanyaggal, erőteljes, szép fürtök lesznek. Ide közébe be is fogok ültetni egy-két fajtát. Van egy Dubovszki, onnan kiástam egy kis gyönge fajtát, oda megy a Rasmus, Szenátor, Burdaka közé, rakom a Helenát, és így lesz még 2 helyem. Poszlányik van itt, Landis, úgyhogy ugyanezt az 1,50-es törzset fogom kinevelni itt is. Nem ültettem mélyre, kb. 50 centire. Nem rossz föld van itt. Fel van a talajvíz is. Tele van gilisztálva, úgyhogy az előbb kiásott csemete. Lazorev fajta volt. Egészen itt fent növesztett gyökeret. Úgyhogy fentről vette a tápanyagot. Ezt se ültettem mélyre, szerintem. Így gyorsabban nő. Azért jobb ez, mert ezt nem kerül. Ja. És, Ezt- és ez milyen fajta? Az Riesling. Riesling? Aha. Mert mi a csemegét mindig hosszú szálvesszőre metszük. Arra szoktuk mi is, csak megmondom az igazat, nincsen benne. Aha. És így gyorsabb Így- lecsapdos. Hát most eleve ugye nem kell kötni. Ez meg van kötve. Ezeket minimális át kell nézni, aztán kész. Én is csak ilyen külsős melós vagyok. És mit gondol arról, hogy rövid csapon nem mindig terem a tőke rendesen? Hosszú mondom- szálvessző Most mindig. mondom magának, ezen terem.
fajta függő, igaz? Persze, meg hát nézd azért, ez elég van, itt mondjuk pont nem. Ja. Ja. Megnézzük, az van most sötítve, látja? Nem semmi. Hát elvileg az 90 cm-enként kéne lenni, ugye? Azt mondja, ez nem tudom. 2, 4, 6, 8, 10, 12, tehát elvileg itt lenne 7-nek kéne lenni. Igen, jó sűrűn van ütetve, de hát a borszőlőt így szokták. Hát van termés, meg megmondom őszintén magának, az már elég öreg az a szőlő, az már olyan 3. Hát jó, de ebbe a karba azért van tápanyag. Persze, itt megmondom őszintén, ez a rész, meg szerintem ez a föld is Főt se nagyon-nagyon rossz. jó. Megmondom őszintén az igazat. Hát megmutatom én, föllépek a kicsikét. Na, Ott van. hogy metszünk meg egy ilyen tőkét, mert mindenki másképp Az itt a csinálja. legnagyobb probléma az egészben tetszik tudni, hogy nincs rajta ember. Hát ez azt jelenti, hogy igen, mutatom, hogy hát azt meg kell pucolni az alját is, Aha. elrakni. Itt azért, míg ez a sorra végez, addig jó lemegy a nap. Ja, hát ezen a soron túl van olyan 230-40 körül van. Melyiket fogja? Teljesen. Legyen ez. Na, nézzük ezt. Pont nem jó. Na mindegy. Akkor egy Nem azért nem jó, most azért mondom, ez ugye ezt le kell róla lapucolni. Ez egyértelmű dolog, hogy ezt le kell róla vágni. Ez egyértelmű dolog. Vágja az ember. az egy öreg, letermett kor, az. Nem, ezt le kell róla égességén pucolni róla. Aha. Itt ugye az a probléma, hogy ez annyira össze van sörösödve, ezt ugye ki kell pucolni, csak hát itt nincs ember, tehát most egyértelmű dolog, hogy ilyenkor az ember levágja ezt, és 2-3 csapra adja meg az ember, mert nem kell több. Itt is látja, az ember csak levágja, itt is, és ugye sajnos ezeket ugye le kell pucolni, csak erre nincs ember, nincs energia, nincs olyan fölösleges ember. Értem. Ugye? Egésznek az a lényege, hogy ezt itt szépen így szolgatom, vigyázzam meg, ne üssem. Nem, mert én már pár szóba veled magamat. Nem baj. Vigyázz. Akkor azért van ez a sok fürt maradvány, mert a bogyót lerázza a kombány, ez meg fennmarad. Érett, ez termés. Ez nem kézi szüret. Gép. Gépi. Hát most megmondom őszintén, elég régi gép van sajnos. Aztán inkább az ember így néz, így átválogatja. Hát most ez egyértelmű dolog, hogy itt. Látja, alulra is ki kell ebben pucolni. Itt azért van hagyva egy jó erős Persze, főkar. az tökéletes, az semmi probléma nincs azzal. Itt az a lényege neki, hát meg hát azért olyan, mikor, hogy van, elvileg olyan 10 centinként lenne sor. Az se túl sűrű. Persze, már az sok. Nem bírja el a szőlő. Aha. Aztán Milyen ollót használ? milyen japán, de Ja, semmi mi? kipróbálja. Na jó, Na mit vetszek? bármit. Egy távakat lesz, bármit. Nagyon könnyű még. Nyomjad. Ja. Hát Aha. ez ide sűrű. Ilyenkor az ember ugye legyen egy kis mérete neki, Az nem kell. 10 centinként. Itt szintén, ez is sűrű. Elvileg belegondol az ember 1, 2, 3, 4, 5. Annyi elég. Annyi elég? A bőségesség. Ezen így is lesz 10 hajtás, nem? Persze. Ez legalább 20 fürt. Ha... De megmondom őszintén magának, és az egésznek az a lényege, hogy nem is tudom, 100... Hogy hogyan van ez? 1 hektáron azt hiszem van 130 körül, 30-40. Az már jó, igaz? Hát, ez tényleg, ez komolyan mondom, ez nagyon jó, ez érett. Aha. Az már nem olyan jó, arra még följebb, az meg ez gyilkos. És tudja, az a probléma vele, hogy aztán ennyi. Azt most megnézi az ember, ugye majd, ha jön, ez meg is van kötve, meg ha nincs is, meg van kötve egyébként, de ha nem lenne megkötve, már izé van megkötve ezzel a papíros dróttal, vagy Aha. felének mondja, én annak hívom.
Nem is tudom, minek hívják ezek a nők, akik kötnek. És ezt már ugye, ez stabil. Ez le kell róla csapni. Aztán, hogyha itt kevesebb van rajta, az se probléma. Már odébb ez be fog pótolódni majd. És ott lejjebb láttam, lehet, hogy szürke barát. Mindegyikből egy vessző van hagyva, és legalább 6-8 rügyű el van hajtva. Így van az összes. Azt miért metszik úgy? Ezt meg miért metszik rövid csapra? Hát az a helyzet, azért vágtuk olyanra, régen olyan volt, de akkor volt rá energia, meg ember. És most ez körülbelül ez, hogy ez 2,5 hektár durván ez, az olyan 8500-600 tüket. Tehát most gondolj el, 8500-ra neked kötni. És arra, én már nem csinálok ilyeneket. Úgyhogy, szóval megmondom őszintén, és mondom, ez egy idősebb szőlő, mert ez is látszik, ez legalább szerintem biztos, 20 éves biztos, hogy Hát az biztos. ez ugye pótolt, meg telepített. Van ez trágyázva? Van. Hát ez a... Műtrágya? Hát nem műtrágya, ez a... Fú, meg nem mondom, minek hívják. De locsolva nincs ez. Tessék? Locsolva nincs. Hát Hogy egy ilyen öreg tőkét minek locsolni? Ja, azt már nem kell. Nem van a Hát ez gyökér, ki tudja már Hát hol. azért van ugye kihúzva ide a gyárok. Ja, hogy tudjon menni a... Persze, hogy belefolyjon, csak itt elvileg már azt hiszem ezen a részen se lehet már tartsázni. Nem? Nem. Szerintem itt már itt se. Ott főleg, hogy nem már lefolyik. És meg ezen a vidéken már egyre sorban mondjak ezt már csak. Meg, nem tudom, az öreg miket szokott beletenni, vegyszereket, meg ilyesmiket már. Persze, mindenkinek megvan a saját kis koktélja. Nem 2 forintos dolog egyébként, Hát, most maga nagyon jól tudja. Gondolom. Meg idén, ami fog lenni. Aztán az egésznek az a lényeg, hogy elvileg, hogyha én egy ilyet durván dolgozok olyan 6 órát. Durván. Ja. Ja. Olyan 200-240-et tudok megcsinálni egy nap. Nem többet. De egyedül mondjuk. Úgyhogy. Aztán valaki máshol akarja, ugye, már régen az egyetlen úgy működne, ezt innen puff lecsapnám, Igen. megmarad ez. Igen. De hát most ezen ugyanúgy megmarad, nézd, 1, 2, 3, 4. Ugyanannyi fürt lesz majdnem. Persze lesz. Látja valamit a bőven. Csak még ezt lekötözgetni. Nem? Persze, ezt már nem kell. Ezt nem kell. Ez most le van Akkor végig is metszve. ez így gyorsabb. Gyorsabb, ha úgy elvileg vesszük. még az kellene, ezt ugye amikor most ez kifog, ezt ugye be kéne fűzni. Hát amikor kihaj. Persze. Csak az a Ne probléma, törjél a hogy ha szél. erre sincs, hát Hát ez itt mennyi haj? 40 hektár van erre. Azért mondom. Tudja, aztán Mindegyiket kötözni. persze. Aztán ha sikeredik, hanem akkor de bele fog találni előbb-utóbb. Ott is lehet látni azért. Akkor nincs is ez kötözve, nem? Ez most már nincs a kötve. Így nincs. Ja, mi? Belenő a drótba. Hát most elvég az úgy kellene, az amikor idáig kihagy körülbelül, Ja. mondjuk idáig, Aha. és ez így kín van, akkor csak fogom belebillentem. Ennyi az egész. Ezt ennyi. Aha. Csak hát ehhez is kéne ember. Hát le van teteje vágva. Hele van mindig. Persze. Hát mondom, lá van a pihenőzem. Látja? Na ott azért Itt is. menne. Hát az a helyzet, hogy elvileg ennek a tetőt körülbelül, amikor már így ekkorák így, akkor azt kell itt le kéne vágni, és akkor itt megmarad. Az ott nem fog nőni. Nem vastagodik be nagyon? Nem. Hát itt az egésznek az lenne a lényege, hogy ez ugye, ha ez meg van kötve, akkor magának elvileg ezt elvágná itt, ezt meghagyná egy csapnak, hogyha véletlenül valami eltörik, vagy valami, akkor itt az új hajtás helyette, Igen. és akkor ezt itt szépen le tudna hajtani idáig, a vezérre. És kész. Ennyi az egész. Annyi lenne. Persze. Csak ezeket ugye már nem, ezek már megerősödtek, mert ugye most a csapra van. Érthető. Persze. Ha látjuk, itt munka lenne annyi, mint a rossz fenet sokkal. Hát egy ember csinál ennyit. Nem, ezt én már megcsináltam, már 21 hektárban csináltam. Vagy 20 hektárban. 22 hektárban. Volt a jelek. Na jó. Jó az a terület egyébként. Meg ami nem mellékes az egész dologban, hogy gyönyörű, szép. Hát, Az itt gyönyörű. körbe csak hegy van. Hát persze, hát ezt az Isten is szőlőnek teremtett. Szóval mondom, ennek ez a lényege, de nem sok variáció van ezen. Ja. És ezek már
egy jó erős hónap, másfél hónap, aztán rügy, kiugrik. Igen. Persze. Március Igen. vége, április elején. Persze, szépen kijönnek. Locsolni ezt ugye nem kell, mert itt volt locsol. Nyáron nem volt, mégis mondom, ez komoly mennyiség volt most, ez tényleg nagyon jó volt. Itt sem voltak, majd csak az öreg mondta. Ja, hát ezt Jó, hát köszönjük szépen. szívesen, hát. Ebből is tanultunk. Persze. Ha majd úgy gondolja, veszel nagyobb mennyiséget, Igen. meg lehet csinálni, mert elvileg most nem az a baj, hogy most már nincs rá utánpótlás. Tehát a fiatalok már ugye nem fognak jönni, az nagyon valószínű. Az idősebbek meg hát én is 62 éves leszek, hát én sem fogom sokáig csinálni, mert már amelyik nyugdíjba tudja. Meg odébb van ám. Hát valamit csinál az ember legalább. Bár Jó én is csak időbe kint. Persze, én is ilyen nyugdíjas vagyok. Most. De itt legalább az ember nyugodt, meg olyan kényelmes. És megmondom őszintén, én ma nem tudom, mikor voltam beteg. Szerintem ez jó. nagyon jót tesz. Most az ember bazzálnak egy kalamfészekbe, vagy egy ugyanaz, de hát itt ez nyugodtabb, kényelmes. Ebből annyit szűrtünk le, hogy főleg ember hiány miatt metszik rövid csapra ezen a környéken. Hosszú szálvesző is ugyanolyan jó, csak több idő kötözgetni. Így nem kell kötözgetni, lemetszi, és a hajtás maga beletalál a drótok közé. Az se kötözik. Hát, praktikus megoldás. Szükség törvényben. Mára ennyit. Jövök legközelebb is. Februárba. Metszegetés, ültetgetés. Úgyhogy lehet készíteni már a fekete fóliákat, letakarni a sorok közé. El lehet foglalni magunkat, vannak azért már egész szép idők. Ennyit mára. Sziasztok!